tessék, Petőfi összes költemények című kötetéből van még néhány darabom. Vagy ajánlhatom a honderűt és az életképeket, megtalálják bennük Arany János Toldi estének két részletét. Guszti bátyám, most elsősorban hírek után szomjazom magyarországi hírekre. Mit írnak az újságok? Van-e valami mozgolódás hazánkban is az európai forradalmak hatására? Ezekben ugyan nem talál semmit. Azonban van, hogyha ilyen forradalmi szellemű vagy, imhol vannak ezek a Kossuth arcképek. A nagy 1 forint 20 krajcár, a kicsit megszámítom neked 40 pengő forintért. Hát amire én gondoltam, úgy látszik, még várni kell, de addig is adjon egyet ebből. Elkeserítő, hogy milyen hírek ékeskednek lapjaikban. A Szász király végre engedett népe kitartóságának. Miniszterségét elbocsájtotta, a sajtószabadságot megengedte. Madridban növekedni kezdett a köznyugtalanság. Varsóban kitört a lázadás, Prágában forradalom. Uraim, pozsonyi ifjúság küldöttei vagyunk. Most jöttünk a hajóval. Tegnap Bécsben is kitört a forradalom. Metternich megbukott. A nép barikádokat emel és fegyverkezik. Íme a forradalom förgetege. Már itt zúg a szomszédban is, mi tétovázunk? Nem, cselekedni fogunk. Gyertek, üljetek az asztalunkhoz, barátaim. És mondjatok el mindent, amit csak tudtok. A bécsi forradalmat a diákok kezdték, a technikusok és az orvos növedékek, a katonaság sortüzet adott. Sokan megsebesültek? Igen, volt 5 halott is. Micsoda nap van ma? Szerda. Szerencsés nap, szerdán házasodtam meg. Na hát akkor szervezzük meg ezt a szerdai napot. Logikailag a forradalom első lépés is, és egyszer, mint főkötelessége, szabaddá tenni a sajtót. Én megszerkeztem a proklamációt. Holnap a bécsi mintáron tüntetést kell rendeznünk az egyetemi hallgatókkal. Találkozás korán reggel itt a kávéházban. Addig is járjuk végig a vendéglőket, kávéházakat, és világosítsuk fel azok polgárságát a pillanat követelményei felől, és igyekezzünk megnyerni őket a cselekmény céljának. Úgy van, menjünk rajta! A márciusi ifjak félresöpörtek minden óvatoskodást, és Petőfi Sándor, Vasvári Pál, Irényi József és Jókai Mar vezetésével utcára mentek. A Pilvaxból kilépve legfeljebb 15-en voltak. A mozgalom valóban csak diák tüntetésnek indult, egy vers lökte fel történelmi eseményé. Talpra magyar, híj a haza! Itt az idő most vagy soha? Rabok legyünk vagy szabadok? Ez a kérdés, válasszatok! Tovább nem leszünk. Rabok voltunk mostanáig, kázottak ősapáink, kik szabadon éltek, haltak, szolgaföldben nem nyughatnak. Magyarok istenére, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Seonai bitangember, ki mossa kell, halni nem mer, kinek drágább rongy élete, mint a hazabecsülete. Magyarok istenére, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Fényesebb banásznál a kard, jobban ékesíti a kart, és végig láncot hordunk, ide veled, régi kardunk. Magyarok istenére, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. A magyar nép megint szép lesz, méltó régi nagy híréhez, mit rákentek a századok, lemossuk a gyalázatot. Magyarok istenére, esküszünk, hogy rabok tovább nem leszünk. Hol sírjaink domborulnak, unokáink leborulnak, és áldó imádság mellett mondják el szent neveinket. Óvatoskodni még! A száz nép győzött! Varsóban lázadás! Prágában forradalom! Bécs megadta magát! A franciák is elérték követeléseiket! Kövessük a francia példát! Szabadságot a magyar!
Győznünk kell! Ilyen Petőfi! Igen! Ilyen a szabad sajtó! Igen! Ilyen a népkormányzat! Igen! Ilyen a Magyar Köztársaság! Igen! Mit kíván a magyar nemzet? Kívánjuk sajtószabadságát, cenzúra, eltörlését. Felelős minisztériumot Budapesten. Évenkinti országgyűlést Pesten. Törvény előtti egyenlőséget polgári és vallási tekintetben. Nemzeti őrsereg. Közös teherviselés. Úrbéri viszonyok megszüntetése. Esküdtség képviselet egyenlőség alapján. Nemzeti bank. A katonaság esküdjék meg az alkotmányra, magyar katonáinkat ne vigyék külföldre, a külföldieket vigyék el tőlünk. A politikai státusz, hogy szabadon bocsátassanak. Unió. Szakad az eső, de a lelkesedés olyan, mint a görög tűz. A víz nem oldhatja el. 10 000 ember gyűjt össze a Nemzeti Búzeum kertjében. Ismertették a 12 pontot, és a nemzeti dal kinyomtatott példányait osztogatták. Ezután a tömeg megválasztotta azt a bizottságot, mely a Pesti Városi Tanácsnak elfogadásra benyújtotta a nemzet követeléseit. A tanács a 12 pontot jóvá hagyta, és megválasztotta az első forradalmi testületet, a közrendi bizottmányt. A forradalmi ifjúságot Irényi, Petőfi és Vasvári Pál képviselte. Ezután a forradalmi tömeg Budára, a királyi várba vonult, és a helytartó tanáccsal is elfogadtatta a 12 pontot. Soha életemben olyan rémültartokat nem láttam, mint ezekét a nagyságos királyi tanácsos urakét. Kipillantottak az ablakon a tömegre, és minden követelést azonnal teljesítettek. Azonnal szabadon bocsátották Táncsicsot. Valamint elrendelték, hogy a katonaság ne avatkozzék be az eseményekbe. Milyen erő állat a forradalmárok mögött? Nem tudom, de egy biztos, az események feltartóztatatlanul követték egymást. 1848. március 15-én kezdődött az a magyar forradalom, amelynek ki kellett harcolnia a nemzeti függetlenséget az osztrák császártól. A lényeges követeléseket némi halogatás és húzavona után a császár elfogadta. Március végén azonban a bécsi udvar megkísérelte visszavenni azt, amit ilyetében korábban megadott. Mint harcba hívó harsonaszó futott végig az országon a felháborító hír, az utcákon háborgóta meg. A pesti közbátorsági válaszmány fegyverkezésre és honvédő harca szólítja fel az ország lakosságát. Jöttek a véres napok. Az első támadást, amely a magyarok küzdelmének letörésére irányult, Jelasics Horváth bán vezette. Ezt a kísérletet 1848. szeptember 29-én a Velencei tó mellett Pákoznál sikeresen visszaverte a megalakuló honvédsereg. Aztán Windisch Grace az életével újabb erőfeszítés, amely népünk szabadság küzdelmét hivatott vérbe folytani.
Elfoglalták a Dunántúlt és a fővárost, de a híres tarszi hadjárat Görgely tábornok vezéletével újból kiűzi a hódító Habsburgokat. Ferenc József császár, látva a kudarcokat, Első Miklós orosz cárhoz fordul. Nagyhatalmi összefogásra van szükség, mert mindenképpen le kell törni a magyarok függetlenségi törekvéseit. Az orosz segítség megérkezett. Az óriási túlerővel szemben képtelenség a további harc. A világosi fegyverletétel tesz pontot a csaták során 1849. augusztus 13-án. Indul a had! Moccan! Ütti szabad! Jól van! Szolnasszánk! Néma! Puska kiállt! Széna! Vágtat a szó! Rajta! Prüszkölaló! Karra! Bár aki fel! Nincsen! Vér! Csupa vér! Megtorlásaként kivégzik a 13 magyar tábornokot, és Batthyány Lajos az első miniszterelnökünket. Ott adta az életét a hazáért. Lázár Vilmos, Knézics Károly, Dezsőfi Arisztid, Nagy Sándor József, Kis Ernő, Gróf Leningen Westerburg Károly, Svejdel József, Gróf Vécsely Károly, Pöltember Ernő, Aulich Lajos, Török Ignác, Damjanics János, Lánár György, Batthyány Lajos. Nem nívta ki. Magára hagyták, egymagára, a gyáva népek a magyar, láncsörög minden kézen, csak a magyar kézben cseng a kard. Európa csendes, újra csendes, ezúttak forradalmai. Szégyenre áll, lecsendesült, és szabadságát nem nívta ki!